Sziasztok srácok, lányok! Ebben a videóban nem más fogunk csinálni, mint dekázó versenyt fogok csinálni, megint ugyanazzal a barátommal, akivel csináltam, csak most ekkora helyen, körülbelül ugyanakkora, mint ott volt, hát, vagy lehet, hogy még kisebb, szerintem annál még kisebb ez, de tök mindegy. Hát, bemutattam akkor barátomat. Ez ugye a második része ennek. Ez a part 2. Még mindig rosszul tudok dekázni. Fociban jó vagyok amúgy. Egyszer-kétszer már átvertem, de ja, ezt is szerintem ő fogja nyerni. Nagyon rossz vagyok még mindig dekában. Azért voltam olyan béna volt az előző részben, mert hát kis helyen nem tudok valami nagyon jól dekázni, nagy helyen ott a dekarekordom 125, Ja. és hát az másik. Na de én azt mondom, hogy kezdjük szerintem. Ez Zéti fog kezdeni. Nem, kezdj nyugodtan. Akkor én kezdem. Én itt leszek. 3-as labdával játszunk, 3-assal. 3 próba lesz, és az a lényeg, közben én is itt vagyok, remélem nem fogom kitakarni, de 3 próba lesz, van 3 labdánk, és akkor mindegyikkel, amelyikkel a legtöbbet tudsz, akkor az a pont. Jó lesz így? Jó. Jó, figyelj, akkor elő is adom a másikat. Jó kis kutyaszaros, jó kis idés. Azt akkor jó van, kezdjük. Kezdjük a 3-assal, vagy nem, Itt vagyok, menjünk figyelek. feljebb, 2-essel, ez 2-es labda, Oké. ilyen pici, utána 3-as és utána 4-es. 3 kör lesz, és ugye pontra megy, hogy Ja, pontra megy. De szerintem ő fogja megnyerni, mert ja. Na, kezdjük akkor. 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9. 9 ez. Erős 9 kezdés. Amúgy srácok, szerintem nem olyan rossz, de figyeljetek, nekem úgy 6 a izém, neki meg 100 valamennyi, szóval ja. Bőven van különbség. Írjátok le a kommentben, hogy nektek mennyi a dekarekordotok. Na Ja. jöjjön összeadjuk azt a 3-at. Hát nem, hát én úgy gondoltam, hogy amelyik a legjobb. Jó. Na, És tehát azt akkor mondjuk meg. jöjjön a 3-as labda. Magyarul első szervaiban, a második szervaiban. Második szerva. Ezzel 9-et csináltam a 2-essel, nézzük a 3-ast. Ajaj, 2. ezzel 2-t csináltam. Az lesz szerintem a legjobb. De amúgy, aki nem hiszi el, vagy 125-öt dekáztam, az ne higgye el, de Nem szokott hazudni a gyerek, szóval ugye elhiszem neki. hát 5-ös labdával csináltam 125-öt, de ez itt most pont így ilyen. Pedig van nekem csak... És amúgy a Dominiknak drukkolok, mert ő lesz a védő, olyan lesz, mint kapus, és ja. Szóval fogja védeni a telefont, a izét, minden szart, szóval ja. Na, akkor jöjjön a 4-es, egyben az utolsó. Na, kezdjük el. Harmadik szerva. Nagy lesz. 13. Hát, 2 szerintem. ez jó béna volt. 13-at dekáztam. Zéti jön. Nézzük, ő mennyi dekáz. Zik. Meglátjuk őt. Na, srácok, Zéti jön. Élök. Nézzük, ő mennyi dekáz. Ugye, be vannak állítva a labdák, én ezt picit arrébb rakom, hogyha nem baj. Ő is 2-essel kezd. 2-essel kezdek, lekövezzetek meg, légy szíves, csúfoljatok. Múltkor sem csúfoltatok, de jó béna lesz. Na nézzük. Kezdjük. Jó, az 2. Ja. Jön a 3-as. Nézzük a következőt. 1, 2. Ez is 2. És jöjjön a 4-es. 4-es, hát ezzel a 4-essel nem fogok sokat menni. 1, 2, 3. 3. Hát, Jó, oké, akkor 1-0 nekem. 1-0. Ja, igen. Nézzük.
a második kört. Jó van. Na, Na, srácok, Márta. jövök. Második kör, nézzük. Kettes. Ugye a Dominik nyeri. Jó, ezt hagyjuk. Kettő. Nézzük a hármassal. Egy, kettő, három, négy, öt. Ez jó, figyelj. Lehet majd a nagy a Négyessel. csivavával. A csivavával, ahogy én hívom, az lehet jobb lesz. Egy, öt, egy. Az kéz volt, megfogta kéz. Jó, hát. Jó, jó van. Jó, ez 10. Legyen 9, mert átfogott egyet kész. Jó. 9-et adjuk neki. Széti jön. Jó szar lesz. Na, nézzük. Várjanak a... Szóval, ja, kezdem. Egy. Ez egy. Jó, oké. Lepattam. Hármas. Hát ez szerinted ő is dekázta vele, hanem pattintottad. Egy, mi ez? 3. 3. Nem azt, hogy pattintottad, hanem levetted. Na, menj a négyesre. És hogyha tetszik ez a videó, lájkoljátok, és iratkozzatok fel. Még lesz vele sok videó. Na nézzük közben a harmadik Ma úgy próbálkozását. fogtam meg, mint hogyha dobnak ki kosárba. Én kosaros vagyok amúgy őszintén. Na nézzük. Na, 3, 2, 1. 1, 2, 3. 3. Akkor 3. Egy. Na, srácok, én jövök. Amúgy Nézzük. hánykor lesz? 3, ugye? Igen, ez az utolsó. 3, hát azt már nyerted. 2-0 nekem. Azt már nyerted. Tök mindegy, menjen. Jó, jó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 12. Nézzük a 3-as labdával, mennyit bekázok. Gyerünk. Wow, 26. Ezt nyerted már. Berúgtam az ágyba. Szép. Na nézzük a 4-es labdával. Utolsó. Nézzük. 1, 2, 4, 5. Jössz még? 13 volt, ugye? 15 nem. Tök mind. Ezért jön. Jó, rossz leszek. Nézzük. 1, 2, 2, 2. Gyerős 2. Fifás labda. 2. Nézzük. 1, 2. 3, az 3. Akkor 3. 1, 2, 3, 4, 5, 5. Az... 5. Jó, srácok! Hát ez erős Dominik. Nagyon erős Dominik. Ennyi volt a videó, hogyha tetszett, nyomjatok egy lájkot, és iratkozzatok fel a csatornámra, és mondom, írjátok le kommentbe, hogy menjetek a rekordotok. És igen. Na, csumi! Csúly.